Talán Romanek kéri, mégis Gyimesi kapja, kiteszi a bal oldalra Szalainak, egy beadás, Répás ülő fölé! Nem is Szalai, hanem Romanek futott el a bal oldalon, és gyönyörű labdáját Répási kapásból próbálta meg, és centiméterekkel száll csak fölé. Víg, 30. perc, Brockhauser jön, és mellé nyúl, szerencséje volt, hogy Szabó ott állt. Nagy Tibor emeli, és Brockhauser visszaért. És jöhet az Újpest Rubol Zsinkának előre Gyimesivel szemben. Zsinka lefutja Gyimesit, jó a csel, és aztán Gyimesi nagyon szépen. Zombori, bíztatják, hogy menjen, Füle megy el keresztbe mellette, nagyon jól adja Répásinak, Répási, Brockhauser kiöklözi. Második félidő, 13. perc, Váci szabadrugás, két tagú a Váci sorfal is, Nagy Tibor, Gyimesi, Víg Kupak Tanács. Nagy, nagyon szépen odaemeli Fülének, akitől elpattan, aztán Zombori emeli be középre, és Répásiig nem jut el a labda. Váci szöglet, második félidő, 14. perc. Víg emeli középre, Füle csúsztat, és kifejeli Varga a gólvonalról. Víg, második félidő, 28. perc, Romanek, és a turbános lezák. Miovec a labdával, Gyimesi zavarja. Miovec egyelőre még mindig túljut a lapán is belül a 16-oson. Középre gurít, és gól! Zsinka, mint Rabach Magyar, a bécsi bajnokcsapatok Európa kupája döntőn, sarokkal. Miovec érdeme is a dolog, hiszen nem hagyta magát lebirkózni. Jól gurított középre, érzésem szerint Costa hibázott, és Zsinka pedig besarkalta. Nagy Tibor. Gyimesi Füle kéri el tőle, Nagy Tibor mögött elmegy a labda, és Zsinka kiugorhat. Zsinka egyedül vezetheti rá Kosztára a labdát. Zsinka átemeli nagyon szépen. Gyönyörű szép gól. 8 percer a mérkőzés vége előtt. A Váciak a félpályánál elrontják. Zsinka pedig teljesen egyedül végig száguld a Váci térfélen, és gyönyörűen átemeli Kosta fölött. 2-0. 5 perccel a mérkőzés vége előtt, Nagy Tibor a labda mögött. Nagy Tibor elcsavarja, és Brockhauser. Víg Nagy Tibor felé. Mögötte a turbán ezt lezák, és Balázs nagyon szépen középre adja. Füle és Romanek zavarják egymást, Víg lövését pedig Brockhauser gyönyörű mozdulattal megfogja. Gyimesi, lejárt a rendes játékidő, Zsirkó. Nagy Tibor, Zombori, jól alakul a Váci akció, Nagy Tibor Gyimesinek, Gyimesi lövése és Brockhauser. Hát megmondom őszintén, nem tudtam máshogy hozzáférni a labdához, mert a jobb oldalon feküdt a kapu fele a Costa, a másik oldalon meg ott volt egy hátvéd, és csak így tudtam beleérni a labdába. Hát mondom, megpróbálom, hát az sikerült, hál' Istennek. Szóval a második gól, hát az azt hiszem a Vásznak most már kellett támadni, hát 1-0-ra vezettünk. És aztán Nagy Tibitől elpattant a labda, kicseleztem, vagyis megtoltam a talap mellett, rávittem a Kosztára, és kicsit alárugtam, és hát így sikerült a második gólt.